te is mondtad, hogy volt benned félelem, hogy nem jártál gyülekezetbe, tehát ez működött nála, és gondolom, hogy akkor többieknél is ez így lehet talán sokaknál. Igen, hogyha most nem meg, akkor visszacsúlt a világ, akkor a démonok belém jönnek. Most ha így lehetne üzenni az ottani testvéreknek, vagy ismerősnek, akkor mit üzennél nekik, hogy mit mondanál nekik, hogy bátorítanád őket, hogy ne féljenek, jöjjenek ki, vagy mit mondanál nekik? Hát most így, hogyha lehetne, így mindenkihez is szólnék. És tényleg az van bennem, hogy láttam, hogy sok ember, sok család oda jár, és hogy hasztalanul. Meg hogy sok nyomás, meg hogy sok nehézség az életükben, csak azután kezdődik, hogy oda járnak. Hát azt mondanám, hogy jöjjenek onnan, és hogy ne féljenek, hogy taladjanak ki, hogy többet az életben soha ne tegyék be a lábukat oda. És ne féljenek attól, hogy imakomandó, meg átkok, meg semmi, mert nem fog. Isten gyermekein semmilyen varázslás, semmilyen átok nem fog fogni, mert maga mindentől Isten védelmezi meg őket. Ez, hogy jöjjenek ki, hogy mind gyerekek is hagyják ott a múltat, hogy felejtsék el egy életre. És sokkal, de sokkal jobb idekint. Hogy mióta én is, hogy onnan kijöttem, Doli is azt most nagyon komolyan mondom, olyan, de jobban tudnám venni a levegőt. Olyan érzés, hogy mint hogyha előtte ilyen fogságba lettem volna, ilyen szellemi fogságba. Tele lettem volna ilyen kötelekkel, ezekkel a hamis tanításokkal, ami folyamatosan hullanak le rólam. Igen. Abba voltál. Jöjjenek mind. Igen, hát abba 100%-os. Az ördögnek a láncé oda kötött. Bizony. És azóta sokkal jobban tudok a gyerekeimmel is beszélgetni, a feleségemmel is, nevetni is tudunk. Engem nem tudtak. Akármilyen kemény, pedig én volt, amikor végig ott maradtam, nagyon sokszor éjszaka jöttem haza, de mégsem bírt engem az ördög úgy megfogni, hogy engem odaláncoljon magához. Nem, mert én nem fogadtam el azt a tanítást, hogy a világiak között nem menjetek, mert megfertőd. Nem igaz. Sokszor sok világi jobban segített rajtam. Sok világival sokkal jobban elbeszélgettem, mint egy hitessel. Sokkal jobban nevettünk. És innen gól, hoppá, hát mi? Hát Isten minden embernek megtartója. Isten még a legutolsó emberért is meghalt Jézus. És fel is támadott. Nem lehetünk személyválogatóak. Persze megvan az, hogy kivel legyünk közösségben, meg minden, de hát az nem azt jelenti, hogy ítélkezzünk, mi szabjuk meg a törvényeket. Mert egy gyülekezethez tartozunk. Bizony. És hogy Isten kérem is, hogy avatkozzon be az életükbe, és hogy ragadja ki őket, hogy adjon nekik ugyanolyan határozott döntés, mint hogy nekem, meg nektek is adott. Mert ez katasztrófává fog ezt torkolni. Én valahogy ezt érzem. Én azt érzem, hogy Isten engem az utolsó előtti percben kiragadott onnan, hogy ott valami fog történni. Ott vagy tényleg be fog menni egy olyan ember, aki rájön erre, hogy átverés volt az egész, és odaadta az összes vagyonát, vagy tönkrement a családi kapcsolat ez miatt. Bevadul, és ha valami olyasmit tesz, ami borzasztó lesz, vagy valami, mert ez ördögi, ami ott folyik. Jobban belegondol, vagy a tanítás, üzenetek, hogy felolvasták ott, hogy egy zsidó rabbi mit mondott, hogy 20 év múlva, hogy a gyerekeknek, hogy a szüleik engedetlenek lesznek, hogy lázadóak lesznek, hogy a férje, a feleségek elhagyják egymást. Hát ez mi? Ez hamis proféciákat mondanak fel a gyülekezetben. Hát mit kellene? Még ezzel ellen kellene imádkozniuk. Könyörögni Isten, hogy ez ne valósuljon be, és hogy távol tartani magát mindenkitől. Mit? Ezeket a szellemséget hozták be a gyülekezetbe. És valaki oda ment bűnvallás, ők már ránéztek az ember, és tudták, hogy milyen bűnei vannak. Mert ők kreálták, ők adták beléjük ezeket a bűnöket. Úgyhogy. Én azon is igen munkálkodok én is Isten kegyelméből, hogy akiket ismerek személyesen, azok elküldöm a ti videóitokat. Vagy például az Asztalnak a testvéreinek is, igen, jött el, és elmondtam, megmutattam neki is, hogy csapkodta magát, hogy mennyire át lett verve. Igen? És ő is tényleg bizony. Előtte azt mondta, el fogsz kárhodni, a pokolba kerülsz, hát megbolondultál, hogy beszélsz így meg. És megmutattam neki, lejátszottam azt, pedig a hajnalba kellett, a hajnal 2-ig fenn voltunk, hogy Németh Sándor elmondások állataiban. És ott végighallgat, és megdöbbenve mondom, saját magát a fog teljességébe, hogy mekkora átvágáson ment keresztül ő is. Bizony. És azért mondom, hogy ez
ez tovább fog elmenni. Most is néztem, már 5000. lájknál van már ez a megnézésnél ez a videótok. hogy hogyan csalnak a karizmatikus gyülekezetekben. És az 5000 ember ez megnézte. Vagy ha nem is, de belenézett. Azért mondom, hogy joggal félnek az ilyen karizmatikus vezetők. Hogy ilyen betöltekezés, meg olyan betöltekezés. Hát semmi, a kundalin, az iszlám világban is ugyanez van benne. كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Meg az ugatását, azt én láttam, hallottam. Köszi, hogy ezt így elmondtad, ezt eléggé bátorítónak éreztem. Azért is kérdeztem meg, mert ugye akartál is így üzenni, hogy üzenet a eltévedt bárányoknak a hídgyűliben. Igen. És szerintem, hogyha hallják is, az is, hogy el fognak gondolkozni, mert ők tudják azt, hogy én tényleg valóban mentem, és én valóban jártam, sőt, és én mondtam is, hogy jó, meg Isten jó, meg szent, de hála Istennek, Zoli, és azt most komolyan mondom, hogy nem tudom, hogy mi volt, hogy az úr már látta azt, hogy én onnan el fogok jönni, meg hogy hát ki fog engem onnan hozni, hogy én soha nem úgy beszéltem, mint azok az átlag hitesek, tudod. Hogy a hídgyűlön keresztül láttam Istent, hogy a hídgyűlön tértem meg, és akkor ez a hídgyűlés dumák, tudod, hogy nem, mert én tudták azt, hogy én azelőtt se ittam, se drogoztam, semmi, nem dolgoztam becsületesen családomnak, ugye, mert fiatalon nősültem, és hála Istennek azóta is együtt vagyunk, gyerekeink vannak, és egy jó bizonyság volt, és azt mondják ők, hogy hoppá, hát nem jár, aki jobban járt mindannyiunknál, akkor itt már valami van, ő már valamit tud. Igen. Bizony. Igen, hát sokan vannak így, köztünk is vannak jó páran, akik hídgyűlben voltak, és ugyanígy. Tehát miattuk csináljuk, amit csinálunk, ha kevesek miatt valójában. Hát ez nem hiába való, amit csináltok. Nem hiába való, mert főleg így, hogyha mi tudjuk. És tényleg, Zoli, ez ahogy mondja az írás is, hogy sokat ad, attól Isten sokat is kér, mert hogyha tényleg valóban így van, hogy el lehet úgy kárhozni, hogy az ember azt hisz, hogy Isten követi. És kiderül az, hogy hamis az egyház, mert mi tudjuk. Hát így kell lennie, mert azt mondta a fiú is, hogy tudod, amikor mondják neki, hogy nem a te nevedben csináltuk, meg azt hitték, hogy ugye, hogy az Isten nevében csinálnak mindent, és a fiú mit mondott, hogy sose ismertelek titeket. Tehát ez nagyon durva kijelentés. Igen. Persze. Azért biztos, hogy ez így van. Hát de ez egyértelműen a karizmatikusságra illik. Mert ugye ők prédikálnak, ők gyógyítanak az állítólagos gyógyításaival. Mert valóban, mert én ezt biztosan tudom állítani, hogy ez így igaz, és ezt nagyon sokan el tudjuk mondani, és 2-3 bizonyság megáll. Meg amit én a saját szemeimmel láttam, hallottam, meg érzékeltem, az nem jó dolog volt. És visszagondolva, igen, itt az igazság, és Isten itt adta meg a választ rajtatok keresztül. Isten segíteni fog, az biztos, mert hogyha engem ti eltudtatok, vagyis Isten rajtatok keresztül, akkor nagyon sokat el fog hozni az Úr. Akik valójában Isten keresik, azt hozzáteszem.